Tech Innovator Voices. Üdvözlöm Önöket, én Kocsis Sándor vagyok, ez itt a BMS Tech Podcast és a Bechtle Direct közös technológiai gyártókat bemutató sorozata, a Tech Innovator Voices. Az elmúlt években a videokonferencia szinte életünk mindennapjaivé vált, gondolok itt az oktatásra, vagy a munkahelyünkre, az online értekezletekre, a webkonferenciákra, vagy éppen legutóbbi adásunkban, amikor vendégünk online jelentkezett be műsorunkba. Úgy gondoltuk, hogy ezt a témát is érdemes gyártói szemmel végignézni és végigbeszélni. Mielőtt azonban ebbe belevágnánk, néhány másodpercben partnereink kérnek szót. Bechtle, az ön jövőorientált IT partnere. Jabra. Ingram Micro Magyarország Kft. Pod2You. Már is itt vagyunk, beszélgető partnereim pedig Csiki András, a Bechtle Direct munkatársa, és Szemeridi Csaba, az Ingram Micro Magyarország Kft. Munkatársa. Szerbusztok, köszönöm, hogy itt vagytok. Szia, üdvözlöm a hallgatókat, nézőket, sziasztok. Sziasztok, köszönjük a meghívást. Nyilvánvalóan fogunk majd beszélni, ahogy említettem is a felvezetőben, a technológia jelenéről, de egy kicsit ugorjunk vissza, milyen evolúción keresztül ment át ez az iparág? Honnan indultunk és hol tartunk most? Isten igazából rengeteget változott az elmúlt időszakban, főleg itt ugye a Covid volt az egy ilyen nagyon markáns vonal ebben a technológiában, mivel a Covid előtt ez a fajta videokonferencia, ez még úgymond egy ilyen nagyon high-technek számított, és úgymond a legnagyobb partnereknek, legnagyobb cégeknek volt, és az is mondjuk úgy, hogy egyetlen egy termet berendeztek vele, és ezt mondjuk használták hetente egyszer, kétszer, háromszor, mivel ez egy ilyen, egy kuriózumnak számított, igen, Aha. vagy egy ilyen nem nyúlunk hozzá, mert drága volt, és csak akkor, amikor kell, és csak azoknak, akiknek lehet. Szerencsére, mondjuk úgy, hogy szerencsére megváltozott, ugye a Covid ebben olyan szinten beleszólt, hogy mi ugye otthon kellett maradnunk, ugye itt a pandémia alatt, ez a fajta kommunikációra szükség vált. Mondhatni, hogy napi rendszeressége minden, mondjuk az üzlet, nem csak az üzleti életben, hanem akár a magánéletben is, hogy el tudjuk érni egymást. És innentől kezdve robbanásszerűen beindult ennek az üzletágnak a fejlődése. És még mondjuk ugye, ahogy mondtam előbb is, hogy voltak ezek a nagyon drága megoldások, és emellett voltak a nagyon-nagyon olcsók. Tehát gondoljunk arra, hogy akkor voltak ezek a pici webkamerák, a minőség az pont olyan volt, amilyen, tehát fölismerhető volt a másik oldalon a fél, de ennyi volt. Tehát és nem is volt olyan nagyobb, nem is volt igény az, hogy jobb legyen. Egy-két esetben, de az elenyésző volt. Innentől kezdve pedig maga a technológia az robbanásszerűen elindult fejlődni, és maga az igény az pedig azzá vált, hogy minél jobban elérhetővé váljon, minél hamarabb, és minél jobb minőségben el tudjuk érni, hogy elérhetővé váljanak a kommunikációs csatorna két végén lévő emberek. Így van egyébként, amit a Csabi is mondott, hogy igazából a lakossági felhasználásban voltak olyan eszközök, amik megfelelők voltak egy bizonyos videokonferencia lebonyolítására, de ez a minőség a cégeknél azért eszkalálódott egy olyan szintre, hogy már presztízs volt az, hogy minél jobb felszereltségem legyen, akár audio, akár vizuális szempontból. Ugye hétköznapokban nagyon szimpatikus volt az, hogy bárki bármikor elérhető, akár egy olyan platform, egy bizonyos S-betűs platformon, amivel tudtunk egymással beszélgetni, határokon Ami keresztül. most szűnik meg, erről a platformról beszélünk. Igen, így van, igen, pontosan. És az a durva az egészben, hogy ezt a céges viszonylatban sokkal jobban elkezdték fejleszteni, nem csak technológiában, hanem igazából minőségben is. Tehát minden tekintetben egy komoly fejlődésnek indult ez az ágazat. Ha már az előbb szóba került a Covid, milyen kihívások elé nézett ekkora az ágazat? Milyen kihívásokat kellett megugrani? Az elsődleges fontos nehézség volt, amit le kellett küzdeni, meg kellett ugrani a gyártóknak, ez maga a minőség volt. Ugye itt gondolok arra, hogy megfelelő illetve a másik pedig ugye ez az árazás, és ezt ugye ott kellett összehozniuk a cégeknek, hogy egy elérhető árazáson viszont nagyon jó minőségű termékeket tudjanak minél hamarabb és úgymond minél nagyobb felhasználói körhöz eljuttatni. Gondolok itt arra, hogy mondjuk egy PTZ kamera, vagy mondjuk egy 4K-s kamera akkoriban az
mondhatjuk azt, hogy ez nem is az, hogy elérhetetlen volt, de eléggé Csillagászati ára volt. Tehát eléggé borsos ára volt neki. Viszont egy-egy megbeszélés során az viszont már nem volt megengedhető az, hogy mondjuk aki home office-ban van otthon úgy jelentkezik be, hogy mondjuk egy alsógatjába, vagy mondjuk mindenféle internetes kavalkád közepette. Magának a képnek a minősége, illetve magának a videokonferenciának a minősége az kulcsfontosságú volt. És itt hozzátenném azt is, hogy ugye ez egy rendben van, ezt a gyártók meg is ugrották nagyon szépen, de egy olyan dolog, amire ez mondjuk egy másik témát is megér, ugye itt mondjuk az internetnek illetve a sávszélesség bővítés is, ez hatalmas kulcsfontosságú volt, mert hiába gyártottak volna mondjuk nagyon jó kamerákat, nagyon jó termékeket, hogyha nem fejlődött volna hozzá az internet vagy a hálózat, akkor viszont semmit nem ért volna meg, körülbelül ugyanaz a minőséget tudták volna biztosítani. Lakossági felhasználásból pedig pontosan ez volt a fontos, hogy ami a Salesnek például kifejezetten jól tett, hogy cégek felszerelték a dolgozóikat is, a dokkolóval, monitorral, headsetekkel, számítógépekkel. Tehát itt mind a számítógépeknek is, laptopoknak is úgy kellett fejlődniük, hogy igaz, hogy korábban is volt bennük webkamera, de most számottevően fontos volt az, hogy kerüljön bele ilyen eszköz is. Ugye a hangminőség is, amit a Csabi mondott, fontos volt, hiszen igazából a hangunkkal mindenki, aki dolgozott vagy ügyfelezett, az tudja, hogy mennyire fontos, hogy milyen minőségben hallatszik az, hogy én milyen fontosságot tulajdonítok egy-egy témakörnek. Milyen benyomást teszel. Így van. Vagy akár a háttérzaj, és ilyenkor jöttek elő azok a zajszűrő technológiák, amikről szerintem később majd mesélünk. Emlékszem én is bizony, hogy sokat szenvedtünk azzal, hogy legyen hálózat, legyen jó megfelelő internet kapcsolat, ugye, vagy akár a kép, vagy akár a hang úgy kezdődött az egész, mint egy ilyen szellemidézés, hogy hallasz, ott vagy? Valaki esetleg szóljon már bele. Tehát igazából tényleg egy nehézség volt ezt megteremteni. Véget ért a Covid, 2020-21, visszatértünk az irodába, mindenki visszatért a munkahelyére, az iskolákba, de vajon utána a piac is moderáltabb lett, vagy fokozódott és tovább fejlődött? Teljes mértékben átalakult, inkább azt mondanám, más lett az egész. Ugye eddig nem mondanám azt, hogy volt hangsúly. Nem volt annyira hangsúlyos ennek a mondjuk így, hogy portfóliónak a népszerűsítése. Ezek a termékek benne voltak néhány gyártó portfóliójában, de nem volt az, hogy akkor ennek egy külön, úgymond szegmest dedikáljanak, külön embereket, külön sales, egy külön csoportot erre, viszont ez teljesen megváltozott, és gyakorlatilag ez annyira fontos lett, hogy nálunk is külön csoport, amiben én is dolgozom, csak ezzel foglalkozunk, hogy videokonferenciákkal, headsetekkel, videokamerákkal, kijelzőkkel, stb. Tehát ez olyan szinten átalakult, hogy erre viszont a cégek is azonnal rá is ugrottak, mivel ugye, hogy visszajöttünk a Covid-ból, a munkavégzés már egyáltalán nem ugyanaz volt, tehát ezt mindenki érzi, tapasztalja saját bőrén. Ugye addig még Covid előtt bejártunk minden nap mondhatni, most már teljesen úgy van, hogy az cégeknek a zöme az átalakult hibrid munkavégzése, vagy pedig már ugye vannak olyanok is, akik úgymond felszámolták Covid alatt az irodájukat, és mivel nagyon jól működik, gyakorlatilag 100%-ban home office-ba dolgoztatják a egyes területeiket. Igazából ahogy visszakerültek ugye a dolgozó kollégák az irodákba, az az igény is megnőtt, hogy használják, vagy felhasználják ezeket az eszközöket. Tehát nem csak határokon túl gondolok itt különböző konferenciákra, hanem itt, hogyha belegondolunk, azért a home office tevékenységbe beengedtünk embereket a saját környezetünkbe. Tehát még nem feltétlen voltak olyan technológiák, hogy háttérhomályosítás egyebek, hanem azért Pistike Józsika háttérbe mászkált azért a nagyszobába, vagy éppen nem biztos, hogy mindenki megengedhette azt, hogy dolgozószobába vagy egyéb helyen állítsa fel a kis munkaállomását. Viszont ugyanaz az igény, megszoktuk, és az irodában is fontossá vált. Tehát, hogyha volt mondjuk eddig 2 konferenciaterme, vagy kisebb terme akár a cégnek, akkor fontos lett az, hogy mostantól legyen akár 4 vagy 5. És ez egy nagyon fontos szempont, hogy egy adott esetben bérlésnél a négyzetméter mennyire drága. Tehát itt azért fel tudták osztani, vagy akár ketté választották a termeket, külön felszerelték újabb konferenciaeszközökkel, így nyerve teret, és igazából lehetőséget arra, hogy akár a sales, akár bármilyen fajta kapcsolatteremtés működjön, és megoldódjon így minél jobb minőségben. Csak annyit szerettem volna még ehhez hozzáfűzni, hogy mondtam is itt hogy a termeket fölbontották, igen, és ugye itt azért lett fontos ez, mivel eddig
mondhatni, hogy a cégek 100%-ában egy terem volt, és az is nagy terem volt. Tehát az is olyan volt, hogy befértek 15-en, 20-an mondjuk egy ilyen videokonferencia terembe. Most már viszont ugye egyre inkább ezek a huddle roomok, igen, ezek a kisebbek, 6-8 fős termek lettek, vagy akár még kisebbek, az ilyen 2-4 fősek, és ugye erre kellett reagálni a gyártóknak is. Tehát itt például a Jabra ezt ügyesen megoldotta, mert neki az első ilyen terméke volt a Panacast 50-es. Ez egy teljesen egyszerű, úgymond egy ilyen bring your own device megoldása volt neki, tehát gyakorlatilag egy webkamera volt, hangszóróval és mikrofonnal, és ennyi, semmi több, és ez is egybe van építve, és ehhez hozzá kell csatlakoztatni egy laptopot, és már kész is van vele a videokonferencia rendszer, úgymond. Ez egy termet le tudott fedni, akár egy nagyot is, akár egy kicsit is, mivel az volt az egyedülálló tulajdonság, hogy 180 fokos kameraképet tud biztosítani. Tehát ez gyakorlatilag, hogyha magam mellé teszem föl, akkor is benne vagyok a képbe, és mert lefedi azt a teret. Ezen az irányvonalon menjünk tovább, ugye az előbb egy kicsit már szóba került a fejlesztés, tehát hogy milyen a jövőbeni fejlesztések milyen irányban indulhatnak el, vagy a Covid után milyen irányba indultak el a fejlesztések, gondolok itt mondjuk akár az ergonómiára, vagy manapság a mesterséges intelligencia adta lehetőségekre. Ezt hogyan tudja a gyártó beépíteni a termékeibe? Ez gyakorlatilag nem csak hangtechnikailag eredményezett egy nagyon komoly fejlesztést, hanem mind akár szoftveresen, egyéb módon. Ugye az AI, a mesterséges intelligencia itt is elég komolyan résztvevő, sőt egyre inkább az, hiszen a Jabránál is például nem csak a zajszűrés, nem csak a kamerákba a hardwarehez csatlakoztató. Úgy értem, hogy a hardware már eleve tartalmazza azt, hogy egy háttérrel elhomályosodjon. Ez is egy AI technológia, nem szoftveresen van megoldva, hanem így gyakorlatilag implementálva. A lényege az, hogy az AI-nak van egy olyan komoly szerepe, hogy mindenkit kb. Egyénre szab, akár hangilag, akár képileg. Megtanulja a szokásainkat, ugyanezt történik audiovizuális szempontból is, illetve a cégek számára is egy nagyon nagy előnyt lehet. Például, ami a Jabrának egy eszméletlen jó fejlesztés, ami nekem nagyon szimpatikus, és nagyon értékesíthető is, az az Engage AI nevű platform. Gyakorlatilag itt akár egy supervisort képzeljünk el, aki egy OpenOffice környezetben méri a beszélgetőket, ugye a operátorokat, és ezt úgy tudja megtenni, hogy a beszélgetés hangulatát lehet mérni ugye mikrofonon keresztül. Ezeket ugye különböző indikátor jelekkel is akár a monitoron meg lehet jeleníteni, és a mikrofon ugye a hangon keresztül, ahogy az előbb is beszéltük, érzékelhető az, hogy egy beszélgetés mennyire agresszív, vagy elégedetlen, mennyire simulékony, vagy esetleg mennyire vidám, vagy elégedett hangvételt vesz. Úgyhogy ez egy nagyon komoly technológia, ami nekem nagyon szimpatikus, és igen, valóban a hangot nem lehet átverni. Ebből adódik az egész fejlesztése, és akkor a videóról is tudnénk még beszélni, hiszen itt például, amit a Csabi is említett, a Panacastnak volt egy olyan elődje, ami 3 kameraképet szőtt össze, így az előbb említett tereket is megoldotta, tehát igazából 180 fokba, ha az ember a két szélére ült a teremnek, még akkor is elérhető és látható volt. Vagy akár külön, ugye a különböző személyek megjelenítése, külön kis keretben, ennek is megvan egy technológiája. Nagyon-nagyon sokrétű, mind hang, mind kép szempontjából a lehetőség és az újítás. Igen, és itt tovább fűzve a gondolatot, hogy itt ugye már a termeken kívül videokonferencia megoldás egyre több mellett egyre nagyobb hangsúly került a személyes felhasználásra is. És itt is ugyanígy az AI, az ugye ugyanígy belefolyt az egészbe, és itt a Jabra az egy nagyon, megmondom őszintén, mai napig használom egy ilyen personál kis videokamerát, ez a Panacast 20-asa neki, ami gyakorlatilag gyönyörű képet ad neki, teljes mértékben elérhető áron van, és itt maga az AI-t azt úgy lehet elképzelni maga a háttérhomályosításon kívül, hogy automatikusan, úgymond van egy ilyen presenter módja neki, hogyha én mozgok benne a székben, vagy hogy lecsúszok, hajébülök, stb., akkor automatikusan követ. És nem az, hogy akkor még utána nyugálok, hogy akkor még magammal vigyem a kamerát, hanem igen. ez nagyon szépen vesz egy bizonyos szögön belül, de nagyon szépen lekövet. És mindamellett van még egy olyan funkciójuk is nekik, hogy ugye itt a Covid alatt nagyon előjött ez az, előtte is volt, de ez az unboxing videók a YouTube. Ez mit jelent pontosan? Ez gyakorlatilag ugye egy új termékeknek ez a kicsomagolós videója, igen, hogy igen. Akkor megmutatjuk egy vadúj termék, ahogy megkapjuk a dobozba,
onnantól kezdve, hogy átvágjuk a szalagot, hogy néz ki a doboz, milyen csomagolása van, mi van benne a dobozban, és ezek a videók, ezek gyakorlatilag ilyen robbanásszerűen megnőttek. Voltak előtte is, de itt a Covid alatt ez valahogy így nagyon-nagyon megindult. És például itt is megvan az, hogy itt is AI-ja be lehet állítani az, hogy egy kamerán belül mutassa egy ilyen picture-in-picture módba, mutassa magát az embert is, aki ugye prezenter, ugye mutatja a terméket, illetve magát a terméket is a kézbe, hogy akkor az hogy lehet bontogatni, vagy hogy néz ki. Tehát ilyen apróságokra is úgymond figyelmesek lettek, illetve a termőmegoldásoknál meg, ugye itt kifejezetten a Panacast 50-re visszacsatolva, figyelembe veszi azt is maga ez a rendszer, hogy mondjuk hogy ülünk a terembe. Tehát mondjuk egy 180 foknál, és mondjuk ülünk bent hárman, és mondjuk nem egymás mellé kerülünk, akkor ugye hát ott lesz mondjuk középen egy üres tér, ami hát ott van, nagyon szépen mutat, de háttérben a Leandert azt úgy nem kíváncsi rá senki egy előadás alatt, de ezt mondjuk észreveszi a kamera, és mondjuk szépen kivágja azt a részt, és így egymás mellé helyezi, amit hogyha egymás mellett ülnénk. Tehát ilyen apróságok, amik ilyen kis finom hangolások, de valójában egy üzleti életben egy tárgyalás, igen, így van, ez egy eléggé fontos tényezővé tud válni. Több helyről jött vissza olyan felhasználói igény, hogy maga, ugye, aki már fogott kezébe ilyen Panacast 50-et, azt ugye, hogy nagyon kellemes ilyen szövetborítása van neki. Tényleg így egész jó tapizni is. Tudom, hogy lehet kis állatcsimogató. Így van, öltözhető. Van neki több ruhája, és akkor ezt így kényelmesen egy ilyen mágneses felületre van. Iroda színeihez lehet szabni. Akár, és ezt le lehet pattintani, vagy egy másikat föltenni, tehát egy ilyen szintű is megoldás. És ott ugye régebben, nem is régebben, most is ugye a Panacast 50-nek annak kétfajta színe van neki, van egy szürke, meg van egy fekete, pont. Amelyiket akarod, azt veszed, de közben nem tudod alakítani. Viszont ezt most már megoldották ebben, hogy egyszerűen le lehet egy mágneses, tényleg egy ilyen kis műanyag lapra van rátéve az a szövet, amit épp szeretnél, lepattintod, fölrakod és kész. Az, hogy mennyire stimmel esetleg az adott környezethez, ebben az esetben meg nagyon szívesen a Bechtlénél adunk teszteszközt erre a célra is, vagy akár ki tudjátok próbálni az újabb headseteket, gondolok itt akár a 10-es szériára, vagy akár a 65 Flex, ez nagyon nagy kedvencem, ezt nagyon szeretem, és szerintem rengeteg olyan kollega van nálatok is, vagy a kollégáknál is, vagy pedig bármelyik cégnél, ahol nincs megállás. Mész, jössz, ügyfelezel, akár egy autóba kell konferenciáznod, arra például ez egy nagyon jó megoldás. Ugye ezt is a Bechtlének ki tudjátok próbálni, vagy akár a Panacast rendszerét. Valahol ez a 40-es Panacast nekem arra emlékeztet, ami az első széria volt, az a kicsi picike, hogy gyakorlatilag lehet, hogy kb. Azt a dolgot fedi le, csak már ugye nyilván modernebb, hiszen all-in van eszköz. Persze. Hát ugye az gyakorlatilag csak egy pici kamera volt, ekkora volt az egész. Csak egy kamera, igen. És annyi volt, hogy még pluszban ugye, hogy tudta azt a ez a kis termek svájci bicskája lett mondhatjuk ez a Panacast 40-es. Így van. Konferencia szempontjából. Kicsit itt már az értékesítést és a sales-t kapargatjuk. Maradnék ezen a vonalon. Egy-egy helyszínen, mivel tudom rólatok, hogy sokat jártok ki ügyfelekhez, helyszínekre, milyen kihívásokkal találkoztok, milyen igények vannak, miket kell megoldani, milyen életbeli példákat tudnátok nézőknek, hallgatóknak mondani. De a legfontosabb része igazából az, hogy mire használná az ügyfél ezeket az eszközöket. Tehát, hogy most egy kisebb konferenciaterem, vagy egy nagyobb bemutatóteremről van szó, hiszen akár ilyen technológiával is le tudunk fedni igényeket. Nagyon fontos az, hogy milyen akusztikájú a terem. Ez is lényeges. Ugye itt beszélgettünk az AI-ról például. Igen. Ez a technológia képes felismerni különböző személyeket, akik lehet, hogy nem a konferenciatermen belül vannak, mert ugye találkoztunk már például üvegfalú konferenciatermekről. Igen. Így van. Például ez egy nagyon komoly kihívás, hogy az AI ezt is kiszűrje. Érdemes akkor neki ilyen technológiát ajánlani, ne legyen zavaró az, hogy valaki éppen bekukucskál, vagy akár valakinek a portréja ott van a falon. Világos. Gyakorlatilag ilyenekre gondolok így első körben, nem tudom, hogy van-e még valami más. Nagyon jó dolgokat mondtál, és én még annyit még hozzátennék, hogy például itt a AI-ja mondjuk még azt is meg lehet csinálni, ugye, hogy mi van akkor, hogyha ugyanígy, hogy megvannak ugye ezek a kisebb termek. Azért tudjuk, hogy az irodákban 90%-ban nem betonfalak vannak, vagy nem téglafalak, hanem csak gipszkarton. És azért, hogyha másik tárgyalóban mondjuk kicsit dinamikusabban beszélnek, vagy tárgyalnak, Igen. akkor az nagyon könnyen áthallatszódhat. Viszont ezt ki lehet szűrni. Tehát bőven meg lehet különböző szempontokat adni, rengetegféle beállítások vannak, de mondjuk csak egy példát mondjak. Meg lehet azt csinálni, hogy egy bizonyos térre le lehet szűkíteni azt, hogy honnan vegye a hangot.
Ezt lehet úgymond be lehet manuálisan is állítani, de amúgy az AI az ma már teljesen jó kiszűrni. Régebben manuális volt, mondjuk egy 3 méter sugarú körben vegye a hangot, innentől kezdve nem hallatszódik akkor például a szomszéd szobában, hogy mi van, hogy milyen zajforrás van. Ma már ez már nem így van, ma már AI-ja meg lehet tenni, és mondjuk ki lehet szűrni azt is, hogyha mondjuk nem csak az, hogyha a teremből, de tehát a termen kívül véletlenül se jön be hang, de mellett, hogyha mondjuk billentyűzeten van kalapálás, Világos. akkor egyáltalán nem hallatszódik bele. Tehát ilyen apróságok, amik még így ugyanígy bejöttek ezzel a fejlesztésekkel kapcsolatban. Vagy akár a teremnek a méreteivel kapcsolatban szintén visszatérnek arra, hogy sokszor tanácsot is kérnek, hogy hova érdemes tenni a kijelzőt, projektort, stb. Tehát ez pont azért lényeges, mert attól függően, hogy például egy hosszúkás teremnek a rövid falára tesszük esetleg a kijelzőt vagy a projektort, akkor valószínűleg, sőt, biztos, hogy szükség lesz különböző mikrofonoknak a kiterjesztésére vagy hosszabbítására, hogyha pedig esetleg fordítva szeretnénk, akkor pedig olyan technológiát kell választani, mint például akár a Jabrának a Panacast 50-ese, ami egy szélesebb látószöget biztosít. Itt még hozzáfűzném ezt a mikrofonokkal kapcsolatban, hogy itt a Jabrának ez egy nagyon friss vonala, ez az új, a Speak 2-es vonala neki. Ugye régen a Speak-et azt már, akik már Jabrával foglalkoznak, tudják, hogy már mondhatni azt, hogy évtizedek óta piacon van, viszont a Speak 2 az tavaly futott be, és itt van egy olyan megoldása, a Speak 2 75-ös kihangosító és mikrofon egyben, hogy Bluetooth-on keresztül össze lehet őket kaszkádosítani, és tökéletesen működik. És ez még minden... Te is fiam Bluetooth. Te is fiam. Sztereóba lehet hallgatni, ráadásul ezek a hangszórók még fel is ismerik azt, hogy valaki közel van, vagy távol van, ugye úgy jelzi, indikálja azt, hogy zöld, vagy sárga, vagy piros. Úgyhogy nagyon komoly, és ráadásul a Bluetooth technológia nem is annyira új dolog, tehát azért igazából más gyártóknál ezt nem értem miért nincs, de valóban a Jabránál ez egy ilyen kuriózum, nem tesz jót a OCD-nek se, hogyha tele van kábellel minden, sokkal jobb, hogyha kicsit így letisztultabban leteszünk esetleg 2 ilyen mikrofont, ráadásul, hogyha a hallgatói oldalon hallgatjuk ezeket a beszélgetéseket, ugyanúgy zajszűréssel. Tehát, amit mondtál, hogy esetleg a másik teremben valaki éppen beszél, vagy valaki éppen kiabál, éppen leszídja a munkatársat, stb. Teljesen mindegy, akkor igazából ezek nem hallhatóak, tehát nem zavarják a kötetlen kommunikációt, és azokat a dolgokat, amik igazán fontosak egy cég életében. Ha már kötetlen kommunikáció, és nyilván itt most eszköz oldalról közelítettünk, de milyen szolgáltatások vannak? Milyen szolgáltatást ad az eszközeihez a gyártó? Több ingyenes szolgáltatás is kínál a gyártó. Ilyen például egyik a Jabrának a Sound Plus alkalmazása, ez App Store-ból vagy a Google Play-ből kényelmesen letölthető ingyenes alkalmazásfelület, ami nagyon jól be tudja állítani a headseteket. Tehát gondolok itt például olyanra, hogy a Jabra erről még nem is beszéltünk pedig, ez egy nagyon jó dolog. A headseteknél, hogy a Jabra az egy olyan marha jó technológiát alakított ki, hogy a személynek a hallására tudja konfigurálni magát a headsetet. Tehát gondolok itt arra, hogy ugye azt kéri első használatnál, hogy üljön be egy teljesen csendes szobába az illető, és elkezd egy ilyen, hát mint a fülorgégészeten egy ilyen hangprofilt kezd kialakítani. Igen, ezt a síptesztet gyakorlatilag a mély hangoktól egészen a magas hangokig, mind a 2 fülre külön-külön, és a végén kialakít egy ilyen hallásprofilt, és ehhez igazítja be magának a headsetnek a hangzását. Tehát valami marha jó megoldás, és ez mondtad, az összes headsetüknél így működik. Mint te is tudsz monitorozni, te is be tudod állítani, hogy zenére szeretném hallgatni, vagy használni, vagy pedig más szeretnék rajta hallgatni. Vagy pedig azt mondja a supervisor, hogy a cégtől kaptad az eszközt, úgyhogy én állítok be neked minden, stb. Viszont az a legszebb és legszexibb dolog szerintem ezekben a headsetekben, hogy egy olyan minőséget képvisel, már pedig a minőséget nem kell nagyon magyarázni, amitől igazából a sajátomnak érzem az eszközt. Tehát, hogyha egy cégvezető, vagy akár egy beszerzés ilyen eszközöket vásárol, akkor én ezt nagyon szívesen használom otthon, saját célra is. Tehát lesz egy ilyen enyém érzés, van ilyen? Van. Tehát, igazából pont ez a lényege, hogy a használati eszközöd az nem a cégé, hanem én, mint magánszemély is tudom használni. Azt gondolom, hogy az elkötelezettségetek az vitathatatlan, ez látszik az elmúlt percekben adott válaszokból. Engem személy szerint, meg a nézők tudják, hogy itt a vége felé mindig kicsit személyesebb kérdéseket szeretek föltenni. Érdekel, hogy ti, akik a technológiával éltek, és a technológiában éltek, mondhatom így,
hogyan engedtek le, hogyan engeditek el a technológiát a nap végén, hogyan tudtok kikapcsolni, hogyan tudtok offline módba kerülni. Bontok egy sört. Klasszik. Mindenki. Egy klasszik sziszentés. Igen, így van. Ezen túl zenével is foglalkozom, tehát zenésznek is mondhatnám magamat. Igazából szeretem a kütyüket, szeretem a mobil eszközöket, hiszen itt-ott különböző helyeken fel is szoktam lépni. Emiatt fontos azért, hogy mobil legyek, hogy könnyen hordozható eszközökkel és kütyükkel dolgozzak, hangszerekkel, egyebekkel. De ezen kívül meg van egy csodálatos feleségem, illetve 2 gyönyörű kisfiam, kislányom, illetve az egyik a kisfiú, másik a még kisebb Te se kislány. tudod, Andis, Én már nem tudom gyakran, hogy melyik micsoda, de az biztos, hogy hihetetlen tündérek, és nagyon-nagyon feldobják a napom. Azonnal le tudom tenni a munkanevű csomagot, hogyha velük találkozom, úgyhogy ez az, ami igazán tölt engem. Csaba? Hát én is igyekszem minél inkább online üzemmódot kikapcsolni, ezt mondjuk olyan szinten sikerült, hogy már laptopom sincs saját, tehát csak a céges van, és mindamellett én a kis családom mellett én nekem az időm zömét, szabadidőmet az maga a sport teszi ki. Tehát ilyen nagyon-nagyon régóta már, 2003 óta már aikidozom például, most mellette foglalkozok személyi, meg rehabilitációs edzőkkel. Szükségem lenne a Csabira. Jó, majd adom a infókat. Ülőmunka az ilyen. Szóval így gyakorlatilag így igyekszem minél inkább ilyen irányba elterelni a dolgokat. Hát meg persze én imádok kertészkedni is. Tehát, hogy így minél inkább az, hogy akkor elvágjuk magunkat ettől az érától, mert hát szükséges. Tehát nagyon be tudja szippantani az ember. Jókat főzni, jókat Úgy enni, van, töltődni. Így van. Így Ez van. a lényeg. Uraim, köszönöm szépen, ezek remek végszavak voltak. Köszönöm, hogy itt voltatok, és köszönöm, hogy bepillantást engedtetek ebbe a technológiába, ebbe az iparágba is. Mi köszönjük szépen Köszönjük a szépen. lehetőséget, meghívást. Köszönjük. További szép napot mindenkinek. Önöknek is köszönöm, hogy itt voltak és megnéztek bennünket. Ha bármilyen kérdésük, észrevételük van, a lent olvasható e-mail címre írjanak nekünk, ahogy ezt eddig is tették, iratkozzanak fel YouTube csatornánkra, hallgassanak minket Spotify-on, keressenek a social médiában, és természetesen ne felejtsék el, az IT-s is ember. Minden jót, jövünk legközelebb is. Hello! Bechtle, az ön jövőorientált IT partnere. Jabra. Ingram Micro Magyarország Kft. Pod2You. Ha bármilyen kérdésetek vagy észrevételetek van a Bechtle vagy a gyártók felé, akkor keressetek minket az alábbi elérhetőségek egyikén.